szerintem úgy általánosságban még az emberek így nem bíznak annyira az AI-ban, hogyha én csak úgy azt mondanám egy teljesen random könyvelőnek, vagy könyvvizsgálónak, hogy egyébként nem én fogom kigyűjteni itt a számlaképeket, meg nem a kolléganőm fog ott ülni, hanem egy AI fogja csinálni, akkor ő azt mondaná, hogy ja, persze, hát ez biztosan tökéletes lesz, hanem azt fogja mondani, de hát ezt így nem lehet, meg kell nézni, hogy biztosan jó-e a bizonylat, azok az infok vannak rajta, stb. Szóval, hogy ezért így én így kifejezetten kértem is, hogy egyelőre még ebben ne avassuk be a könyvvizsgálót, hanem nézzük meg ezt az évet, hogy válik be egyáltalán, és hát igazából én párhuzamosan csinálom két cég mérlegét, és az egyik az már készen van, és tökéletesen jól működött az AI.